érdemes figyelni a lábait, azt elengedi a lányt. Kitámasztód állva, ilyenkor csak az a kérdés, hogy vajon mivel irányítja a motort. Föl a tankra. Tankból vissza az ülés. És első keréken gurulás, megfordulás. És kérem szépen tankolálva, egy nagy tapsot tankusnak. És akkor lábbal kormányzunk, forgásba visszük a motort. És körbe-körbe. Nézzétek, mekkora lendülete van, még mindig. És 100 grát hátul kaptál. És ismét első kerék, hátsó keréken vagyunk, első kerék kiemelve. Szögdelés. Első keréken gurulunk, 90 fokban megfordulunk, gyönyörű. És nézzétek, milyen szépen össze vannak kötve a gyakorlatok. Egyikből következik a másik. Egy perc szünet nincsen. Nem gondolkodik, hogy éppen mit csináljon. Be van gyakorolva minden fogi szinten. Ismét az első kerék a levegőben, egy keréken vagyunk, forgásba visszük a motort, és elengedjük a kormányt, kérem szépen. Melkassal tartjuk a kormányt. És háttal motorozunk, sőt, háttal felállunk, kérem szépen. Tankolálva, háttal, és aztán fölveszünk valami beazonosíthatatlan pózt, nevezzük el mókuspóznak, és háttal körbe-körbe, és megfordulunk, és fölugrunk. Tisztító. Első kerék. És ismételten forgásba visszük a motort, és csinálunk egy komplett fordulatot. Na ide kell az egyensúlyérzék. Itt nagyon nehéz megfordulni. Úgyhogy a lába valahol a levegőben van.
Kiülünk a kormányra, illetve a tankra, és a kormánynál a lábtámaszon próbálunk támaszkodni. Elengedjük a kormányt és gurulunk egy keréken. Ez a nem próbál ki otthon kategória. Na most figyeljetek! Egy Powerside-ot láttunk, egy erőcsúszást, és rögtön ismételten forgásba visszük a motort egy keréken, és elengedjük a kormányt. Aztán pedig figyeljetek! A mókustánc! Nézzétek meg, hol a súlypontja, hol a súlypont! Kiül a motor oldalába! Mirhet még? Kiülünk a tankra, megtámasztjuk a láttámaszba. Egy kerék. Forgás, elengedjük a kormányt, és alapjáraton gurulunk körbe-körbe. Ez egy 1000-es fordulatszám körülbelül. És fogadjuk, hogy az informatika az a legszebb az egészben. Na, háttal, körülünk a sárvédre. Háttal motorozunk körbe-körbe. Tudja, hogy elengedi a kormányt. Mondom. Ez a nem semmi. Csak menjél, nem kell hátra nézni. Tartsd ezt az ívet, és akkor jó lesz. De azt, a másik ívet. Na szóval, ismételten egy keréken vagyunk, körbe-körbe forgunk, megérítjük a sárvédet, és fölmásszuk a motor elejére. És háttal, és ismételten a fejelállás, kérem szépen! Háttal motorozó fejelállás! Kicsit megérítjük a talajt. Akkor szívunk egy kis friss nevet, és még mindig van. Kitámasztom állva. Az első keréken indulás. Gyerekek, ezt a rendületet adnak körbe. És nem szédül el? És ismét körbefordítjuk a motort egy lendülettel.
Hondát pihenni, és átevezünk kicsit más vizekre. Más vizek.